Szerettem azt, amit tanítanak, dolgoztam is mellettem, esetleg fizikai munkát is, meg tanszékeken is, TDK-ztam is, ugye Orosz László mellett, kvantummechanikából, aztán ugye Bíró Oszkár mellett elméleti villamosságtanból, aztán rövid ideig a sütőiparnál kenyeret hordtam ki kocsival, ami meg így hosszabb ideig tartott. Hát műanyag zsákokat szabtunk, és rá kellett festeni egy logót, alumínium szulfát. 2013-ban megkapta a Kalmár László díjat. Mit vizsgálnak ilyenkor egy ilyen díj kiosztásánál? Hát nehéz kérdés, tehát azért mivel elég sok olyan bizottságban is benne voltam, amelyek döntenek ilyen díjakról, tehát látom, hogy mások esetleg mi alapján kapnak díjat. Nem merném azt állítani, hogy én például egy-egy díjat azért kaptam meg, mert mondjuk kiváló lennék valamiben. A Professzor minden hétfőn este 8-kor a BSS műsorán.